Jó, büdös kurva anyátokat, itt vagyok megint, rohadt disznó. Akinek nem menje magára, hányszor körül megmondani, na. Annyi kiakadtam a kurva életbe, bazd meg. Nem egyik a videó, túl sötét van. Miért ennyi videó van? Nagyon büdös kurva anyátokba a Facebook hülyéinek. Meg a YouTube hülyéinek. Jaj, a kommentelés. Jaj, Isten basszom meg a szájatokat. A kurva életbe, bazd meg. Akkor csinálok videót, és olyan videót akarok csinálni, amit én akarok. Nem a te csatornát. Csinálj magadnak egy másikat, bazd meg. Csinálj magadnak, ha tetszik. Jaj, Istenem. Jaj. Bazd ezzel csak röhögni tudok. Jaj, csinálj magadnak külön gyanóriát. Tölts fel videókat, legyél kicsit népszerűbb, aztán majd meglátod, hogy mit kell kapsz. Szóval rohanna le a magyaróid, bazd meg, ha... Ó, bazd meg. Hogy robó. Az ilyenekre ki tudok akarni. Egyébként. Ó, Istenem. Meg nem tetszik az, hogy pénzt kérek a moderátorságért. Nem, az se tetszik. Jaj, meglátszik, hogy kik néznek. Jaj, de azért moderátorságot meg ezért van, bazd meg. Moderátor akarok lenni, ingyen hatalomhoz akarok jutni, de nem fog menni. Nem fog menni, továbbra is pénzt fogok majd kérni, jaj. De majd kevesebbet egy picit. Jelölés visszaigazolása, jó. Egyébként megszabom már a Facebookon is, valószínűleg 100-120 ismerős lesz. Jaj, nem követjük. Jaj, nem a hülye. Jaj. Jaj, ne követelőzzél, jó? Ne követelőzzetek, jó? Oké? Egyébként megvettem a kamerát. Ja. Nem tetszik, hogy sötét a videó, ott a támogatás lehetőség, azt lehet küldeni, azt lesz még egy kamera, ha ez megérkezik egyáltalán. Valamikor a jövő héten, hát ha meg nem, akkor nem körül kifizetni, akkor vesznek másikat. Ha meg közben megérkezik, Isten ments, akkor veszek másikat visszaküldni, megmondom, már nem érdekel, a futárnak, jaj. Hogy nem lehet azt a üres csomagot időbe elküldeni. Jelölés törlése, ez már biztos, hogy kamú, nem érdekel, nem. Jelölés törlése, olyanokat nem veszel fel, akinek képesítsen. Jaj, de félek, jaj. Meg leszek jó van, jaj, de félek, jó. Ekkora balfaszokat, jó. Ennyire nyári szünet van, nem hiszem el, hogy ennyire unatkoztok. Ja, nem követem, téged se követlek. Jó. Jaj, de félek, jaj. Ja, téged már visszajelöltelek, jó. Egyik névbevonnás sincs, semmi nincsen, mind pénzért megyek. Kész 5000 forintottan bemondok mindenkit, hogy odaír a videó leírásába. Jaj, most ettől is félek, hogy milyen kommentek jönnek. 5000 forintba kerül, jaj, Isten, hogy válaszoljak. Egyébként Facebookon sem nagyon szokok válaszolni. Jaj, ha nincs kedvem. Jaj, büdös Isten picsáját, bazd meg, hogy a rák rühes egyen ki benneteket, bazd meg. Próbáljátok ki egyszer a videózást, bazd meg. Én is oda úgy létrehozok nektek 200 accountot, bazd meg, úgy letrókolom, bazd meg. Én is tudok olyat csinálni, akarok. Jaj, Istenem, bazd meg. Sok idióta, fasztalicska, bazd meg, aki nem tud otthon normálisan ellenni, én nem értem ezeket. Én nem értem. Jó, ezt se jelölök vissza, Gergő, téged, mert olyan profilképed van. Jó, adjuk. Ez már eleve nem jó. Jelölés, törlés. Ja. Komment törlése. Jaj, Istenem, bazd meg. Jó, most meg vagyok félelmésbe. Ja. Ó, de sokan akartak ismerősök lenni. Jó. Ennyi jelöl, aztán majd tovább folytatjuk. Jó, nettátok szerelmes vagy, na de jó. Ó, elutazott Németországba.
Hát, öcsém, jó helyre mentél. Jó. Akkor valakinek van élete. Vaj. Ó, neked meg egy tenyér legyen ott az arcképet, profilképen, ó, meg béka, meg minden legyen, meg jó, téged, kiskomám. Jelölés törlése, szevasz. Na jó. Isten basszom meg titeket, szevasz, azt mondom. Állandóan csak én kapom a rosszat, majd ti is megkapjátok, hogy üssön el az autó. Na, szevasztok.